Ez egy nagyon nehéz dolog, illetve ugye rengeteg követelmény lenne akkor, amiket be kellene tartani. Ifjú vendégek hangjára lehettek figyelmesek a rádió hallgatók csütörtök délelőtt. Médiatáborozók vették birtokba a stúdiót, és beszélgettek a rádió két reggeli műsorvezetőjével, Nagy Rolanddal és Orosz Sanyival. A tábor főszervező egyébként Orosz Sanyi, aki elmondta, évek óta szervezik már a tábort, és mindig nagy érdeklődés övezi, hiszen ilyenkor a gyerkőcök bepillanthatnak a média titkos világába. A programok közös nevezője a média, tehát minden, ami a médiával kapcsolatos, legyen szó akár újságírásról, Zoljánszki Alexandra kolléganőnkkel, legyen szó akár például a televíziózásról, a rádiózásról, ezekben mind-mind belekóstolunk, és megtanuljuk például a mikrofont is használni, vagy legalábbis ismerettségbe kerülünk a mikrofonnal, úgyhogy akár adott esetben egy színpadi jelenlétet is rutinosabban tudnak kezelni a gyermekek. És azt mondtad, hogy idén egy turnus indul? Igen, idén egy turnust szerveztünk, hiszen nagyon az utolsó pillanatban kaptuk meg a zöld jelzést, hogy egyáltalán lehet táborokat indítani, és ekkor már egy turnusra volt időnk, energiánk, hogy ennyit megszervezzünk. Volt olyan gondolat, hogy kettő legyen, de aztán összemondtuk ezt a két turnust, úgyhogy egyszerre zúdult ide a sok-sok gyermek. Következő állomásként az újság és az online világába csöppentek a gyerekek, kollégáink segítségével megnézhették, hogyan kerül fel egy-egy hír a Győr Plusz honlapjára és a közösségi médiába. Az írott és online sajtó után a TV stúdió felé vették az irányt a táborozók. Ez a híradónak a díszlete, vagy a sarka, és mögötte egy ilyen blue box található. Biztos ismeritek, vagy láttatok már filmekben. Na most itt azért van blue box a híradós háttérként, mert virtuális stúdiót használunk. A stúdióban Varga Zita kolléganőnk mutatta meg a gyerekeknek, hogyan is néz ki a stúdió, illetve hogyan készül egy híradós anyag. Ezután kipróbálhatták magukat, hogy milyen érzés a műsorvezető szerepében lenni, vagy éppen egy helyszínről tudósítani. Sziasztok, Katona Alex vagyok, ez itt az első médiatáborom. Azért jelentkeztem ide, mert nagyon érdekel a média, akár felnőtt koromban is foglalkoznék ezzel. Ha választanom kéne, akkor a tévézés és a rádiózás mellett döntenék. Eddig ezt tetszett a legjobban, hogy körbejártuk a Győr Plusz szerkesztőségét. Olyan gyerkőcök is akadnak, akik már nem először vesznek részt a táborban. Sziasztok, én Bencsik Babett vagyok, és ez már a harmadik médiatáborom itt. Én igazából eredetileg azért jelentkeztem, mert nagyon érdekelt a rádiózás, meg minden, ami így mögötte játszódik. A médiatábort igazából azoknak ajánlom, akik akár a médiával akarnak foglalkozni, de hogyha végül nem is ott kötsz ki olyan dolgokat tudsz elsajátítani, hogy később az életben is tudnak segíteni, és igazából nekem ez tetszett a legjobban a médiatáborban, hogy új dolgokat tudunk megtanulni. A médiával pedig, hát nem döntöttem el kifejezetten, de leginkább a rádiózás érdekel. A kulisszák mögé is betekintést nyertek a gyerekek, így láthatták azt is, mi történik a vezérlőben, vagy éppen a kamera túloldalán. A gyerkőcök egyhangulag kijelentették, a média egy izgalmas és rejtélyes világ.